ugrásszerűen megnő nyáron a lakásbetörések száma. Tavaly több mint 47 000 betörés volt ebben az időszakban, és bizony elég lehet egy nyaralásról feltöltött fénykép az interneten, a Facebookon, és azonnal célponttá válhat valaki. Érdemes figyelni a következő percekben. Pál Erikát, a Zár Király Kft. Tulajdonos ügyvezetőjét köszöntöm a stúdióban, jó estét kívánok! Szép jó estét, én is köszöntöm Önt és a nézőket, és nagy-nagy szeretettel. És ugye egy kicsit folytassuk az adatsort, azt mondják a szakértők, hogy különösen veszélyeztetett térségnek számít a közép-magyarországi régió, és főleg a főváros Budapest. Itt egy évben mintegy 10 000 betörést regisztrálnak, ebből 6200-at csak Budapesten. Melyik az a módszer, amivel a leggyakrabban jutnak be a betörők? Hát a leggyakoribb módszer a zár fúrásvédelme. Ezt nagyon egyszerű megtenni, ugyanis rengeteg olyan ingatlan van, amit nem védenek megfelelő mechanikai védelemmel. Ma már nagyon korszerű eszközök vannak a mechanikai védelem területén, tehát nagyon szuper zárbetétek vannak, amik közül lehet választani, megfelelő szakember segítségét és véleményét kikérve, széles a paletta, mit szeretnék védeni és hol szeretném védeni, ez a legfontosabb. Tehát a leggyakoribb az, hogy kitörik vagy megfúrják az árakat. Így igaz. Megkérdeztek 140 egyébként betörésért elítélt fogvatartottat, az Országos Kriminológiai Intézet munkatársai azt mondták, ezek az elítéltek, hogy 10-15 perc alatt be tudnak jutni egy lakásba, és amikor arról faggatták őket, hogy mi az az elriasztó tényező vagy körülmény, ami eltántoríthatja őket a betöréstől, akkor azt mondták, hogy egy szemtanú felbukkanása, rács, megfelelő biztonsági szerkezet. Mi a jellemző magyarországi ingatlanokra? Mennyire adnak a tulajdonosok a biztonságra? Nagyon vegyes a kép. Van, aki már az ingatlanépítésekor maximálisan körbejárja ezt a témát, és maximálisan a megelőzés a szempont, viszont vannak rengetegen olyanok, akik valójában a káresemény bekövetkezte után kezdenek el csak gondolkodni ezen az egészen. Abban az esetben, hogyha megelőzésről beszélünk, és szakember segítségét kérjük, és megfelelő védelmet választunk a kínálatból, akkor természetszerűen sokkal gondosabban tudjuk értékeinket védeni. Ha már bekövetkezett a káresemény, akkor egy adott ajtó, akár egy faajtó, akár egy kevésbé jó minőségű ajtó a benne lévő zárszerkezettel meghatározza azt, hogy abba mit lehet beleépíteni, de a körültekintés és a megelőzés az a legeslegfontosabb. Miért feltétlenül fontos a szakember segítsége? Az interneten ma már elég pontos paramétereket adnak ezekhez a nyílászárókhoz, hány ponton záródik, milyen az elszerkezet, milyen kulcs tartozik hozzá, megtévesztőek lehetnek ezek az információk, vagy mondjuk egy laikus számára nem igazán mondanak ezek az adatok túl sok mindent? Az utóbbi az igaz valójában, mindig a helyszín határozza meg. Tehát mit szeretnék védeni, és hogyan szeretném védeni. Nem mindegy az, hogy egy üres lakást védek, nem mindegy az, hogy azt védem, hogy a biciklimet ne lopják el, vagy esetleg egy nagyértékű budai ingatlannak szeretném a komplex védelmét biztosítani. Gyakori, hogy ilyenkor, hogyha nyáron 1-2 hétre elutazik a család, akkor egy kulcsot ismerősnél, szomszédnál otthagynak. Mire kell ilyenkor odafigyelni? Először is megnézem, hogy kinek adom oda a kulcsot, ez az egyik, és az is nagyon sokat számít, hogy milyen kulcsot adok oda valójában. A kulcs az elárulhat dolgokat magáról, de valójában a kulcs, hogy melyik cilinder betéthez vagy zárbetéthez tartozik, az a lényeg. A kulcsnál a másolásvédett kulcsok, amelyek profik valójában, és a jelenlegi biztonságtechnikai követelményeknek megfelelnek. A másolásvédelem az gyakorlatilag akkor jó, a kártyavédelemet kell másolásvédelem alatt érteni igazándiból, hogyha a kártya az ténylegesen egy valódi kártya és kulcs együttes gyártásával biztosítható a kulcs utánpótlás, ami annyit jelent, hogy ha illetéktelen kezébe kerül a kulcs, akkor valójában nem tudja mindenütt megcsináltatni. Tehát ügyelni kell arra, hogy másolásvédett és kártyavédett legyen a zárbetétem. Ez a legbiztonságosabb. Nagyon drágák ezek a zárak, ajtók, vagy nyílászárók? Tehát mondjuk a minimális biztonságot mekkora összegből lehet garantálni egy ingatlan esetén?
Attól függ, hány zárat szeretnék, illetve hány zárbetétet szeretnék. A Mabis az 2 darab zárbetétet ír elő Magyarországon egyébként, és ugye, ahogy említettem, valójában a fúrásvédelem a minimális követelmény, mérettől függ, illetve márkától, hogy valójában mégis mennyiért tudom beszerezni. Mi az, amit még mondjuk a zárakon, nyilázárakon kívül meg tud tenni valaki egy elutazás során a biztonságért, vagy azért, hogy lehetőség szerint ne egy kellemetlen vagy egy kifosztott lakás várja otthon a hazaérkezéskor? Nem posztolok a Facebookon képeket például. Megkérem a szomszédaimat, hogy ők is figyeljenek az ingatlanra. Amennyiben van egyéb védelmem a zárak védelmén kívül, akár van redőnyöm, lehúzom a redőnyöket. Amennyiben van riasztóm, beélesítem a riasztómat. Fontos adalékok vagy információk. Remélem, hogy tudtunk segíteni a nézőknek, így még a nyár közepe végetáján is. Köszönjük szépen, hogy itt volt. Én is köszönöm a lehetőséget.